Bulvárban szeretett kedves testvéreim! Most, amikor együtt ünnepeljük legnagyobb hazai szentjeink mennybe menetelének szent ünnepét, emlékezzünk meg mindazokról, akik egyházunk alapításának szent és érthetetlen okaiból letették alapjait hitünknek. Mert ahogyan mondotta leápolt szájú Szent Annácska, nem az a lényeg, hogy mekkora, hanem hogy melyik végén állunk. Vagy ahogy azt másik nagyságunk, Nógrád szentje, Birkahályon kelt Zsolti bátyja, Szent Győzike mondá, Dikmádi csak ma rehéj, nagyon kígyó! Mert mit rejt ez a mondat? Mi bölcsesség sugallik-e gondolatok mögött? Tudja valaki? Hát ez az, kedves testvéreim. Vagy nézzünk a naptárra, és figyeljük, hogy mit mondott bozont szemöldökű Szent Tünde. Semmi! De ez a semmi a miénk, ezt a semmit nem veheti el tőlünk még a senki sem. Kedves testvéreim, vizsgáljuk meg lelkünket, és emlékezzünk a többi apró szentre is, mint Fluor Tomi, Soma Mama Gésa, SP, szteroidban érlelt Szent Krisztián, Berki és a többiek. Kedves hívek, idén ünnepeljük másik büszkeségünk, Csokiban szült Szent Pákó születésének évfordulóját is. Ő az, aki eltörölte a nyelvek közötti különbséget. Hadd idézzem most egyik legismertebb kinyilatkoztatását. Add ide a didit, hülye kocsog! Mi szerénység? Mennyi szinte együgyűség van-e bölcs gondolat mögött? Gondoljuk végig, testvérek, e magasztos szavakat, és gyorsan felejtsük el. Kedves testvéreim, és most gondoljunk mindazokra, akik hála a jó Istennek már nem lehetnek közöttünk, és távol létükkel emelik ünnepünk színvonalát, VV Vali, BB Bazsi, GG Gagyi. És most könyörögjünk, jaj ne! Amen.